meg! Azt a kurva anyát. Születtem Magyarországon, 77 éves vagyok. Fejemben összekeveredtek a féldecik kormányzatok. Neveltek haza szeretetre, hittem az Istenben is. Harcoltam 2 háborúban, túléltem az Istenbe is. Elhagytam kérni, hogy 39 asszony, s vagy 2 annyi elhagyott. Tankcsapdákba húgyoztam, ettem lótetemet, és mégis itt vagyok. Fejemben egy verkli jár, mely verkli így muzsikál. Túléltem mindeneket, kormányt és féldeciket. Egy magyar túlélő, címzetes vitézlő, tönkrement lábaim, de áll önök előtt. Fiamból idegbeteg lett, nem bírta a váltásokat, és elnézem az unokámat, látom, hogy gyönge alak. Hogy lesznek ezek túlélők, valami itt korcsosul. Kérdezném, hogy 100 év múlva ki tud majd itt magyarul. És ahogy magukat nézem, egyik sem betonkemény. Elszállnak az első szélre, mi lesz így? Kérdezem én. Fejemben egy verkli jár, mely verkli így muzsikál. Túléltem mindeneket, kormányt és féldeciket. Egy magyar túlélő, címzetes vitézlő, tönkrement lábaim, de áll önök előtt.